kontaktlencse viselete és kezelése. A kontaktlencse viselete soha nem volt olyan egyszerű, mint napjainkban. Sokaknak ez már a mindennapok részévé vált, és mára szinte bárki, bárhol és bármikor viselheti. A következő néhány percben bemutatjuk önnek, hogyan helyezze be és távolítsa el a kontaktlencséket. Lássunk hozzá! Mindenki könnyen beláthatja, hogy a higiénia milyen rendkívül fontos kérdés. Ezért mindig alaposan mossa és szárítsa meg kezeit, mielőtt hozzáérne a lencsékhez. Használjon olaj- és illatanyagmentes, antiszeptikus szappant, és törölje szárazra kezeit egy nem bolyhosodó törölközővel. Válassza ki a megfelelő helyet a kontaktlencse behelyezésére. Lehetőleg keressen világos, páramentes környezetet, sima vízszintes asztalfelületet, és szerezzen be egy tükröt is. Vegye ki a lencsét a csomagolásból vagy a tokjából. A műveletet mindig ugyanazzal a szemével kezdje. Győződjön meg arról, hogy a kontaktlencse nincs kifordulva. Óvatosan hajlítsa be a lencsét. Ha a szélek érintkeznek, akkor a lencse helyes pozícióban van. Amennyiben nem, a lencse kifordult állapotban van. Ekkor óvatosan fordítsa vissza a lencsét, és ellenőrizze újra az előbb ismertetett módon. Majd helyezze a lencsét a mutató ujjára. A kontaktlencse behelyezése. A lencse behelyezésének két módszere közül választhat. Szakember segítségével kiválaszthatja az önnek leginkább megfelelő módszert. Első módszer. Nézzen kissé felfelé. Alsó szemhéját húzza lefelé a középső ujjával. Óvatosan helyezze a lencsét közvetlenül a szem színes része alá. Lassan pislogjon egyet. Ezzel a lencse a megfelelő helyre kerül. Nézzük a második módszert. Felső szemhéját húzza felfelé egyik kezével, míg másik keze középső ujját helyezze az alsó szemhéjára. Nézzen az orra irányába. Helyezze a lencsét a szeme külső, fehér részére. Csukja be a szemét, ezzel a lencse a megfelelő helyre kerül. Annak eldöntésére, hogy a kontaktlencse megfelelően van-e felhelyezve, takarja le az ellentétes szemét. Amennyiben a lencse a helyén van, a kontaktlencsét viselő szemével megfelelően lát. Ha a lencse irritálja a szemét, vegye ki és tisztítsa meg. Ezt követően próbálja meg a lencsét ismét behelyezni. A diszkomfort érzést általában a lencse alá került por vagy kisebb szempillák okozzák. Ha a lencse alapos megtisztítását követően is jelentkezik a szem irritációja, távolítsa el a kontaktlencsét és forduljon szakemberhez a megfelelő lencseviseleti módot illetően. A különböző típusú kontaktlencséknek ugyanis különböző a viseleti idejük. Használjon kontaktlencsét és élje megszokott módon az életét. A kontaktlencse eltávolítása. Mint a behelyezésnél, ezúttal is szakember segítségével választhatja ki az önnek leginkább megfelelő módszert. Első módszer. A kontaktlencse kivétele előtt alaposan mossa és szárítsa meg kezeit. Tágra nyitott szemmel nézzen kissé felfelé. Az alsó szemhéját húzza lefelé a középső ujjával. Helyezze mutató ujját a lencse alsó részére, és húzza azt lefelé a szem fehér részére. Lassan mozdítsa egymás felé hüvelyk és mutató ujját, majd óvatosan csippentse össze a lencsét, anélkül, hogy túl erősen összenyomná. Második módszer. Emelje egyik kezét a feje fölé, és ugyanezzel a kezével, a fejtető felől, húzza a felső szemhéját felfelé, megtartva a szempillákat is. A másik keze középső ujját helyezze az alsó szemhéjára, és húzza lefelé. Lassan fordítsa el a fejét, míg a szemével változatlanul nézzen a tükörbe, és mozdítsa el a lencsét mutató ujjával a szem külső, fehér részére. A hüvelyk és mutató ujjával óvatosan csippentse össze a lencsét, és vegye ki. Amennyiben egyszer használatos kontaktlencsét visel, kivétel után egyszerűen dobja el a lencséket. Mint kontaktlencse viselő rendkívül fontos, hogy mindig fordítson kellő figyelmet a kontaktlencse tisztítására és ápolására. A rendszeres ápolás tisztán tartja a kontaktlencsét, kényelmessé teszi annak viseletét, és segít szeme egészségének megőrzésében. A legmegfelelőbb ápolófolyadék kiválasztása érdekében forduljon szakemberhez. A kontaktlencse tisztítása.
A kontaktlencse ápolását kétféleképpen végezhetjük. Egy flakonos ápolószerrel vagy peroxidos készítménnyel. Egy flakonos ápoláshoz használjunk Soloker Aqua kontaktlencse ápolószert. Ezt kétféleképpen végezhetjük. A kontaktlencse tisztítása dörzsölés és öblítés nélkül. Nézzük ennek a módszernek a lépéseit. Mielőtt a lencsékhez hozzányúlna, soha ne felejts el alaposan megmosni és megszárítani a kezét. Nyissa ki a kontaktlencse tartót és helyezze bele az egyik lencsét, majd töltse fel a tokot ápolóoldattal egészen a jelölésig. Replace the cap and screw it closed. Ismételje meg az eljárást a másik lencsével is. Majd hagyja ázni a lencséket legalább 4 órán keresztül. No rubbing or rinsing is required. It's as easy as that. 4 óra elteltével a lencsék tiszták, viselhetőek. Öntse ki a használt oldatot a tokból, majd öblítse ki a tokot friss ápolóoldattal. A lencsetartót nyitott állapotban hagyja megszáradni. A kontaktlencse tisztítása 5 perces gyors tisztítással. Az első lépés ismét az alapos kézmosás. Helyezze a lencsét az egyik tenyerébe. Cseppentsen legalább 3 csepp ápolóoldatot a lencse mindkét oldalára. Gyengéden dörzsölje minimum 10 másodpercig a lencse mindkét oldalát. Így eltávolítja a lencséről a nap folyamán rárakódott szennyeződéseket. A dörzsölést követően öblítse le a lencséket ápolóoldattal. Helyezze a lencsét a tartójába, és töltse fel oldattal egészen a jelölésig. Ismételje meg a műveletet a másik lencsével is. Hagyja a lencséket ázni legalább 5 percig. Ezután a lencsék ismét viselhetőek. Öntse ki a használt oldatot, és öblítse ki a tokot friss ápolóoldattal. A lencsetartó tokot nyitott állapotban hagyja megszáradni. Most pedig ismerkedjünk meg a peroxidos ápolószerrel. Peroxidos ápoláshoz használjunk Aosept Plus kontaktlencse ápolószert. Mossa meg alaposan a kezét. Nyissa ki a lencsekosarat, és helyezze a lencsét a domborulatra. Óvatosan zárja be a kosarat, nehogy oda csípje a lencsét. Ismételje meg a műveletet a másik lencsével is. The platinum disc looks like a cog. Töltse fel a tokot Aosept Plus oldattal egészen a jelölésig, majd helyezze a lencsetartó részt a tokba és zárja le. Az oldat pezsegni kezd, ami azt jelenti, hogy a platina katalizátor korong bontani kezdi az oldat aktív összetevőit, vízre és oxigénre. Hagyja a lencséket ázni legalább 6 órán át, vagy egy teljes éjszakán keresztül. A folyamat végére a tiszta lencsék mellett tartósítószermentes sóoldat marad hátra a tokban. Ezt követően vegye ki a lencséket, és már is viselheti őket. Öntse ki az elhasznált oldatot. Soha ne vegye ki a lencséket 6 óránál hamarabb, mert az elbomlatlan peroxidoldat irritációt okozhat. Az ismertetett ápolószerek és technikák alkalmazása mellett problémamentesen élvezheti a kontaktlencse viseletét. És ne feledje, ha bármi kétsége van, vegye ki a lencséket és forduljon szakemberhez. A bemutatott filmet a Ciba Vision készítette.
Köszönjük a figyelmüket!